Szevasztok! Én itt Hunor vagyok, ez egy bátorság próba. Az előbbét már vettünk fel, csak azt elrontotta Lóri. Na jó, én rontottam el, de ne csináld azt, Lóri, amit az előbb. Az miért rontottuk el? De nem jó, mert bazd nincs ledő. Akkor menj egy ilyen kört vele, akkor jó lesz. Ja, miért magamra mutatok? Hát Lóri. Baszod! Oké, már jó lesz. Na, menjünk Lórival. Miért nem váltasz át könnyűbe, hallod? Lóri. Most szerencsétlenkedik egyet. Jó. Most beállítottam? Könnyűbe? Nem is állítottad be könnyűbe. Azt mondják, hogy részegyes vagyok. Na most, gyerekek! Ezt meg kell mindenkinek. Talán sikerül. Jaj, azokon a cölepökön kell átmenni. Hát mutatom. Ezeken a cölepökön kell átmenni. Így. Nekem az előbb idáig sikerült, ahol a lábam van. És hát azt ki kellett törölnünk. Mert elrontottuk. Eléggé. Batak szűk a gatyám. Legyen. Köszönöm. Kell húgyozni? Igen. Kell ugyanom. Húgyozz, bazdmeg. Addig állítsd le. Nem, mehet. Jó. De bazdmeg szűk a gatyám. Ah. Na, most. Bazd állában. Kurva anyád. Várjál, nem tekertem most. Nem tekert. Jön be. De bazdmeg. Na jó, mindenkinek egy próbálkozás. Mi az előbb felmentem idáig, csak nem mentem tovább. De látod? Hát én beszem. Menjünk másik oldalon. Akkor vágás. Visszatértünk. Előbb rendezés volt. Ma is mehetünk. Tehát most mindenre kifogás volt. De ez egy gomb van, bazdmeg, hogyan lehet ide? De akkor váltsál át könnyű tekerésbe. Ezt most kell menned egy ilyen kört. Nem kell mennem. Menjél már. Megyek. Ja, ez már a 4. próbálkozásod. Úgyhogy utána én ülök, ha 5-re nem sikerül. Aztán így fogjuk lejátszani. Na jó van, Lóri. Na, én jövök. Várjál. Már mutassam meg. Úgyhogy így a lábadon. Nem segítettem vele. De már megint. Hát, már mit? Úr, segítsen már! Oké, nem sikerült. De sikerült! Nem sikerült. Sikerült! Te dobtad el. Na jó van, vág. Megy! Szavaztok, ugye visszatértük, ugye baj elese. Hát kétszer is, ja. Azon a szaron elesett, vagy mi? Mi ez, kukac, vagy mi? Semmi? Hova mész, Uri? Uri... Na. Uri, told át te is! Nem vagyok büres csaló. Mert én az vagyok, jó, nem videózunk. Sorry. Pedig láttam, mert itt felmentem, de még addig sem mentél. Na, azt csak hiszed. Így kell venni lendületet, azt csak. De mi lenne, ha így átmennék rajta? Nem lehet, bazd meg! Leessel! Nem baj. Oda nem raknánk párnákat. Nem tudom, mi kéne. Kéne egy nagy fa.
És le kéne ugrani. Ilyen szivacsra. Na, Huni? Hányadik próbálkozásod? Ez a harmadik. Ez még csak a harmadik, és mind a kétszer felmentünk. Hát nem mentél fel. Hát, ott a csajja fel. Fajdik. Götti. Most nem a tetejére mentél. Jó. Belentem. Jaj, mit kell hazudni? Na jó van. Már ennyi elég. Valamit most kitalálunk utána. Ciao.